Glani. Hosszas beállás követően, tehát a második középdöntő is kezdetét veszi, csak úgy, mint az előzőben itt is 3 további jutó kerül egyből az A döntőbe. 3 középfutam van egyébként, vagy van. Ez a második. De nézzük közben, hogy bizony lent a vizen. A 4-es pályán nagyon jönnek az angolok, mellettük a 3-ason a kanadaiak. De nézzük el a felső pályákat is, az 5-ösen kiválóan hajráznak az argentinok. Ettől azt mondom, hogy a 4-es pálya biztosan győz.